1920. június 4. A Nemzeti Összetartozás napja. Egy nemzet megfeszítésének napja. Meg annyi költőnk közül talán Sajó Sándor Magyar Ének című verse adja vissza azt a fájdalmat, melyet jómagam is érzek és átélek, mikor könnyes szemmel gondolok testvéreinkre, akik bujdosóvá váltak saját hazájukban. Szóljon hát a versrészlet minden jó és igaz magyarnak, határon innen és túl. A mindenségbe annyi jaj kiáltson, ahány magyar rög innen elszakadt. A 10 körmömmel kelljen bár kiásnom, kikaparom a földből a holtakat. Meredjen égnek körül a határon, tiltó karjuknak végtelen sora, s az égboltján fent lángbetűkkel álljon. Egy égő, elszánt zordon szó, soha. Uram, tudd meg, hogy nem akarok élni. Csak magyar földön és csak magyarul. Ha bűn, hogy lelket nem tudok cserélni, jobb is, ha szárnyam már most porba hull. De ezt a lelket itt hagyom örökbe, s ez ott víjog majd Kárpát havasán. S belesírom minden ősi rögbe. El innen rablók, ez az én hazám. De csak alig az ég alatt sötételni. Édesanyám, gyújts gyertyára, hozzád megyek vacsorára. Forraj nekem édes tejet, apríts bele lágy kenyeret. Édes volt az anyám teje, keserű keserű is
A szülőföldem nem a hazám, pedig az volt egykoron. Most üldöznek onnan, mi igazából otthonom. Az én szívem magyar, mint az anyanyelvem. De mondja meg valaki, hova kell hazamennem? Dobos György
Trianon utódlása. Lehetsz a hazában, lehetsz te bárhol, magyarnak születtél, azt sosem bánod. Akár a hazánkban, akár most máshol, a magyar szív összehoz bárhol. Magyarnak születtünk, összetartozunk, bárhol is vagyunk, a szív az otthonunk. Bárhogy is osztották szét a földeket, nem rombolták le a magyar szíveket. Nem a föld mondja meg, hol lehetsz magyar, hanem a szív, hogy lelked mit takar. Áldott-e föld, és áldott-e szó, édes hazám, itt van a bölcső.
Szabó Ágnes Trianon emlékére. Miért fáj az, ami már nincs? Egy régi, elveszített kincs. Poros, halott emlék. Mintha most lett volna nemrég. Tudom, ez nem volt más, csak érdek. És nem lesz változás, ezek tények. Hol van az igazság? Régen elveszett. Valahol a sötét múltban megrekedt. Fáj a szív, és sebzett a lélek. Csendben, de belül ordítva élek. Nem kell már háború. Folyjon inkább halkan a vad folyó. Ne csüggedjetek, hisz ott vagyunk veletek. Ha nyújtjátok, mi megfogjuk kezetek. Örök marad ez a kapcsolat, nem némíthatja el senki a hangokat. Köztünk a térképen nincs határ. Halkan, zokogva szól most a gitár. És felcsendül egy magányos, bústárogató. Csak a hangjuk az, ami megnyugtató. Csendül a harang, messzire üzen. Tördöfés, most is minden egyes ütem. De a vízhangzó csend, nagyúr, nyugalmat áraszt. Tudjuk, sosem kapunk a kérdésekre választ. Nézzétek, ugyanaz a nap süt le ránk, és rajzol a fejünkre fénykoronát. Lesz, ami változik, és lesz, ami megmarad. Együtt ledöntünk minden kőfalat. Hát nyújtsunk egymásnak segítő kezet, fessük kékre a borongós eget. Legyen csodálatos így is a világ, suttogjunk ezért egy közös imát. Kedves egybegyűltek, suttogjunk tehát egy közös imát, álljunk fel mindannyian. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Urunk, nemzetek királya, Te minden népet arra hívsz, hogy megismerje üdvözítő irgalmadat. Hazánkért és egész magyar nemzetünkért könyörgünk most hozzád. Urunk, Te azt mondtad, hogy a Téged szeretőknek minden a javukra válik. Ennek tudatában az egységért és a kiengesztelődésért imádkozunk. Add, hogy megőrizzük az egységet azokkal a magyarokkal, akikkel összeköt a közös hit, a kultúra és a történelem, és akik Magyarországon vagy országunk határain túl élnek. A kiengesztelődés lelkületét pedig erősítsd a körülöttünk élő népek iránt. Gyógyítsd emlékezetünket, és add, hogy a megbékélés útján járjunk. Ne válasszanak el többé a történelmi fájdalmak, hanem kössön össze bennünket a szolidaritás, hogy szeretetben és alkotó együttműködésben építhessük közös jövőnket. Tégy minket a béke és a megbocsátás evangéliumának hiteles tanúivá, hogy fenntartsuk a lelki egységet, amíg majd minden nemzet el nem jön, hogy előtted az imádásban egyé válva leboruljon. Amen. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében.
szépen, kedves mindannyiuknak, hogy megtiszteltek bennünket részvétükkel. Mindenkinek további szép estét kívánok.